Storytime-ot akartatok? Hát akkor megkapjátok. Ő itt Mazsi. Mazsi a mamám kutyája. És most nálunk van. Egy 5 napra. Igaz, Mazsi? Igaz. Szia, Rózi. Gyere te is. Ő itt Rózi. Ő egy nagyon jó kutya. Szeret aludni, úgy, ahogy mi. Mazsiról ezt nem feltétlen állítanám. Egész éjszaka félelembe tartott. Én annyira rettegtem, hogy nem tudtam aludni. Ugyanis ez a kis cula hajnali 2:30-kor az ágyunktól pár méterre lévő kerti ajtóhoz odaáll, és torka szakadtából 20 percen keresztül megvigasztalhatatlanul üvölt. Annyira ugatott, hogy már fölkeltettem a páromat, hogy valami nem jó, valami nem stimmel, valószínűleg valaki van itt, mert mondom, 2:30-kor csak úgy, hogy kutya nem kezd el így ugatni. Egyszer csak így visít egyet, és így hátraugrik. Tudjátok, mint aki valamitől nagyon-nagyon megijedt. Tehát, hogy így... Rózi, ő békésen alukált tovább a takaró alatt, de a Mazsi retteget, ugatott, morgott. És hát teljesen be voltam szarva. Nagy óvatosan kilopakodtam, mert Rózika kitalálta, hogy neki pisilnie kell, ha már így mindannyian fönt vagyunk. Úgyhogy hát kinyitottam nekik azt az ajtót, kiengedtem őket a kertbe, és így kinéztem, de basszus, tényleg senki nem volt itt, senki. És a Mazsi még azután is folytatta a morgást, az ugatást, a kiabálást annál az ajtónál, úgyhogy hát nem tudtam mit csinálni, kijöttem vele a nappaliba, itt elkezdtünk tévézni. Hát remekül aludtam. Hát ember nem hiszem, hogy ember volt. Lehet, hogy szellem volt, nem tudom, de valamitől tényleg megijedt. Azt a mozdulatát láttam. Rózika egy pingponglabdával játszik éppen. Úgyhogy ennyi volt a tegnap hajnali storytime. Írjátok meg, hogy szerintetek is szellem volt-e.